A modern technika iránt érdeklődő gyerekek számára szervezett nyári tábort a Tolna megyei szakképzési centrum Váhi Péter szakképző iskola. Az intézmény 3D laborjában minden feltétel adott a Váhi Robotolimpiához, hangsúlyozta az iskola szakmai igazgató helyettese. Az egésznek az ötlete onnan indult, hogy 2 évvel ezelőtt kaptunk egy hatalmas fejlesztési forrást, hogy az intézményünk már meglévő 3D laborját egy komolyabb szintre tudjuk emelni, és mindenképpen szerettük volna ezeket a lehetőségeket kihasználni, illetve a városban, illetve környéken élő általános iskolás tanulók számára megismertetni, és magától adódott az ötlet, hogy nyárra, amikor ugye a tanulók jobban ráérnek, illetve a szülőknek is jól jön az, hogyha a gyermekeknek egy ilyen hasznos elfoglaltságot szervezünk, hogy meghirdetjük ezt a 3D-s tábort. Főként az általános iskolák 4.-8. osztályos tanulók számára hirdettük meg. Azt szoktuk mondani, ugye, hogy a mai fiatalok most már a telefonnal, illetve okos eszközökkel a kezükben születnek. Én azt mondom, hogy ez egy olyan szinten új technológia, amelyik bármelyikük számára újdonságot jelenthet, hiszen mind a 3D nyomtatás, a robotika, a programozás, a lézervágás, gravírozás olyan látványos elemeket tartalmaz, amivel nem biztos, hogy minden nap találkoznak a tanulók, még akkor sem, hogyha ugye ezekhez az okos eszközökhöz, informatikai eszközökhez jobb képességeikkel rendelkeznek. A napközis táborban a diákok nem csak a modern technikával ismerkednek, a hasonló érdeklődési kör barátságokat is eredményez. A tábor egy nagyon meghatározott tematika szerint épül fel, amelyet előre kidolgoztunk. Reggel 7:30 és 8 óra között érkeznek a tanulók. 8 órától 9 óráig egy ilyen csapatépítő, játékos csapatépítés van Wolf Petrával, és ezt követően 9-től délig az első tematikus egység, majd elmegyünk ebédelni, délután pedig nagyjából 15:30-től 16 óráig pedig a második tematikus egységet tartjuk meg. Az első 2 napban 3D-s tervezéssel, illetve 3D nyomtatással foglalkozunk, az következő 2 napban pedig Lego robot építéssel és programozással, illetve az ezekkel megoldható feladatokkal foglalkozunk, és az utolsó nap pedig az előző napoknak az egyvelege, hogy mindenki azzal foglalkozik, amivel igazán szeretne, illetve amit az 1 órakor tartandó szülői tájékoztatón meg szeretne mutatni a szüleinek. A tábor célja, hogy a gyerekek megismerkedjenek a robotikával, a programozással, a 3D tervezéssel és a nyomtatással. Az a jó dolog, hogyha játéknak tekintik, illetve hogyha játéknak tekintik, és közben tanulnak. Az egész tábornak a tematikája úgy van kidolgozva, hogy miközben úgymond játszunk, nagyon komoly ismereteket sajátítsanak el, hiszen ugye a 3D nyomtatóknak a működését megismerik, alapvető matematikai készségeket sajátíthatnak el, térgeometriai ismereteket, fejlődhet a térlátásuk, a finom motorikus mozgás, ugye a logikus gondolkodás a programozás által, tehát mind olyan számos elemet rejtettünk el a programba, amit gyakorlatilag úgy sajátítanak el játék közben, hogy észre sem veszik. Maga a tábor is pályorientációs tábor jelleggel van meghirdetve. Elsőképpen az a fontos, hogy megismerik ezt a technológiát, de ugye miközben ide járnak hozzánk, megismerik az intézményt is, és megismerik azokat azt hiszem, hogy országos szinten egyedülálló lehetőségeket, amiket a 3D laborunk nyújt. Volt olyan csoportunk tavaly, azt hiszem, hogy fele lány, fele fiú volt, de ez teljes mértékben nem specifikus, hiszen a lányoknak is lehet akár olyan jó logikai gondolkodásuk, vagy érdeklődhetnek annyira a technológiai újdonságok iránt, mint a fiúk. A gyerekek körében nagy sikert aratott a telefontartó kivitelezése, ezt szinte mindegyikük elkészítette. Nekem nagyon nagy élmény, és a 3D nyomtatás miatt szerettem volna jönni ebbe a táborba. Egy telefontartót csináltam, egy ilyen ekkora körülbelül egy űrhajót, és egy bögrét. A korosztály számára, akiket megszólított az iskola ezzel a nyári időtöltési lehetőséggel, nem ismeretlenek az itt használt programok. Fiatal koruk ellenére már többen találkoztak ezekkel. Annyira nem volt új, mert már foglalkoztam vele előtte is, így számítógépen, de úgy nem nyomtottam, és nem volt annyira nehéz. Csináltam egy telefontartót, 2, meg egy űrhajót. Az űrhajóval eléggé sok munka volt egyébként. Ja, telefontartó az meg könnyű volt. A gyerekek nagy örömmel próbálták ki a 3D nyomtatót is. Nekem nagyon tetszik ez az egész tábor, mert nagyon új dolgok és korabeli dolgokat tudunk dolgozni, és nagyon érdekes
Hát a legnehezebb, amikor rótoknak kellett kereket csinálni, úgyhogy nem szabadott a kereket használni, hanem így gumikat kellett rakni, egy kerékformát kellett összerakni a legókból. Annyira nem volt nehéz a 3D tervezés, én egy űrhajót készítettem, és hát ez elég nehéz volt, mivel még annyira nem ismertük a programot, de megmutatták, hogy kell használni, egy-két óra alatt már egészen jól tudtuk használni. A Tolna megyei szakképzési centrum Vályi Péter szakképző iskola 3 turnusban hirdette meg a modern technikát használó táborát, melyre idén is maradéktalanul beteltek a férőhelyek.